Az a szervezet az igazi szervezet, amelynek van közös célja. Az nem szervezet, az csak ilyen mondva csinált valami, aminek nincs közös célja. Mi nekünk az a mostani célunk, hogy olyan tudást adjunk át az embereknek, nem a tudás a kérdés, a létszám a kérdés. A tudás nem kérdés, minden tudás megvan ahhoz, ami ahhoz kell, hogy az aranykorba kerülhessenek az emberek. Világos ez? Nem ez a kérdés, hanem az a kérdés, hogy kinyílsz-e. Ez a kérdés. És mennyien nyílnak ki? Világos ez? Vagy akik már kinyíltak, veszik-e a fáradtságot, hogy tanuljanak? Mennyi idő a képzés? Minden szerdán és vasárnap van képzésünk. Szerdánként 6-tól 4-10-ig, vasárnaponként pedig fél 5-től 4-9-ig. Van minden egyes hónapban egy olyan napunk, amely 11-től este 6-ig tart. Jó, tehát az egyik vasárnap, az előre meghatározottan az egész évre, 11-től este 6-ig tart. Tehát az megnézed, nem túl sok. Az heti szinten azt mondja, durván 7 óra képzés. A 168 órában. Hány százalék? Hát vagy nincs 5%, érted? És ha kihasználsz egy másik lehetőséget a tudás mellett, ha te itt tanuló vagy, hozhatsz tanulókat. Oké? És ha itt hozol tanulókat, akkor létrehozol egy csapatot. Ez lesz az egyik előny. És bármekkora csapatod lehet, mert nem csak az számít, hogy te mennyi tanulót hoztál, hanem az is számít, hogy a tanulóid mennyi tanulót hoznak. Meg a tanulói mennyi tanulót hoznak. Világos ez? Tehát ugyanúgy, ahogy most az összes tanuló közvetlenül, de a többsége közvetve hozzám tartozik, ugyanúgy létrehozhatsz egy csapatot. Érted? A nagy csapaton belül. És van még egy előnye. A mai világban ez még eléggé fontos kérdés. Az, hogy akik hoznak tanulókat, azok tudnak részesedni az összes tanulónak a teljesítményéből, akik a csapatukban vannak. Az azt jelenti, hogy mi a teljesítmény? A tanulók szervezés a teljesítmény. Világos ez? Tehát gondold végig, a tandíj 75%-a, tehát amiért itt tanulnak tanulók, a tandíj 75%-a az visszakerül a szervezőkhöz, ami azt jelenti, hogy nekik jutalék. Tehát jutalékba megkapják. Érthető ez? Nem találsz még egy olyan szervezetet, amely a munkásainak, a bevételének a 75%-át visszaadja. Miért nem találsz? Oké, itt nálunk nem munkások vannak, hanem tanulók vannak, akik akarnak, szerveznek, akarnak, nem szerveznek. Világos ez? És van egy karrier is ráadásul. Az azt jelenti, hogy jelenleg 12 olyan szintű elismerés van, amit már teljesítettek bizonyos emberek. Tehát karrier szintek. Jelenleg 12 olyan karrier szint van, ami már teljesítve van. Érthető ez? És természetesen nagyon sok olyan ember van, aki, mit tudom én, a 2-es, vagy 3-as, vagy 4-es, vagy 5-ös, vagy 6-os, stb. Karrier szintet teljesíthetett.
És ez mit jelent? Hogy akik minél magasabb karrier szintet teljesítetek már, annál több jutalékot keresnek. És egy bizonyos karrier szint után már a fő tevékenységük, vagy a fő bevételi forrásuk innen származik. Na most én sokféle tevékenységet ismerek, főleg azért, mert régen nagyon sok céges tárgyalást lebonyolítottam cégvezetőkkel. De én nem találkoztam még olyan etikus tevékenységgel, mint amit most végzünk. A tanulók szervezésénél nincs etikusabb tevékenység. Miért? Nézzük meg, hogy miben segít, jó? Tehát van 10 életterület. Minden embernek 10 életterülete van, nem biztos, hogy mind megéli, de akkor is ennyi van. Nem 15, meg nem 5. Ha valakinek kevesebb van, több nem lehet, valakinek kevesebb van, az azért van, mert azokat az életterületeket nem éli. Tehát például valakinek nincs párja, akkor a párjával kapcsolatos életterületet nem éli. Nincs gyereke, akkor a gyerekével kapcsolatos életterületet nem éli. Ha nincs szülei, szüleivel kapcsolatos életterületet nem éli, stb. Stb. Világos ez? Tehát van ez a 10 életterület. És mindben tudunk tudást nyújtani. Bármi gondod, bajod lehet bármelyik életterülettel. És nem csak úgy, hogy kérdezel, hanem a képzéseken tanítjuk. És nem csak azt, hogy na, milyen rosszul csináltad eddig ezt a részét az életednek, csináld így. Nem. Oké? Hanem megmondjuk a pontos módszert, hogy hogy juss el A-ból B-be. Világos ez? Tehát ez eléggé egyedi, mert az nagyon sokan megmondják, nagyon sok tanító, hogy mit csinálsz, nem jól, és hogy így kellene csinálnod. Aha, és hogy jutsz el oda? És ha elmondják esetleg, hogy hogy jutsz el B-be, A-ból, akkor ez mennyibe kerül? Hoppá! Nem tudom, tudod-e, hogy a személyes tanácsadások az hol, milyen árban kezdődnek? Az úgy kezdődik, hogy óránként 5000 forint. Nem itt nálunk, máshol. Akik itt tanulnak, a személyes tanácsadást igényelnek, az 0 forint. Mondom, 0 forint. Óránként, jó? Egyébként mondom, 5000 alatt te nem kapsz személyes tanácsadást. 5000 forint óradíj alatt. Oké? Ilyen területen, amin dolgozunk, még a 35 000 forintos óradíj is jellemző. Oké?